Megtartották a 25. Fekete István rajzpályázat eredményhirdetését a Dombóvári Földi István könyvtárban. A Fekete István Kulturális Egyesület, valamint a Földi István könyvtár által meghirdetett kezdeményezésre általános iskolások és gimnazisták készíthették el rajzaikat. Az idei évben 11 iskolából összesen 319 rajz érkezett, amelyből 58 mű elkészítőjét díjazták, akik jutalmul fáradozásaikért egy Fekete István könyvet is kaptak. A rajzokat a könyvtárban állítják ki. A 25. Fekete István és én című rajzpályázat eredményhirdetését tartottuk. Sajnos a Covid miatt párat kihagytunk, de tavaly már elkezdtük. Tavaly 37 diákot jutalmaztunk, az idén 58-at, és hál' Istennek nagyon szép rajzok érkeztek a zsűri elé, és azt mondhatom, hogy a felkészítő tanároknak is köszönet, mert nélkülük ez nem menne, és bízunk benne, hogy az oklevél mellé kapott Fekete István könyvet gyermekek elolvassák, és akkor már elértünk valamit az olvasóval nevelés területén, ugyanis fő célunk alapszabályunkban is rögzítve van a diákok olvasóval nevelésének segítése, támogatása, illetve a tehetséges gyerekekre felhívjuk a figyelmet.